Vedd már ki innen, bazd meg! Mi a faszra? De legalább megtartja, hogyha rúgom. Ja. De, megölted az asztalt! Leszúg. Nem volt. Az igen. Abból lesz a gipselő. Ádám, mi kapszunk kászik? Csináld Györci, idén olcsóbb a gipsz. Jó lesz az! A rigipsz. Van az piszka! Jó! Most a vasat ketté, Györci. Ez ugye ketté fejelem. Harap ki belőle. És ott áll benne a vas, nem érted? Ádám, oda igyekszik. Ohó! Jó van az! Nagyon a kicsem a fiú. Milyen fiúkat hagyjatlan? Szegény menjünk szét a fiú. Hol a bökőm? Ott van. Légy szíves, légy szíves. Csodáltat, Pista! Töcci! Ne! Basszuk falhoz! Falhoz? Basszuk falhoz! Nem baj! Basszod falhoz! Az lesz az! Harap le! Faszom! Ne bántsad! Ádám, nem érted, hogy ne bántsad! Most már mindegy! Hent előttünk egyet, na! Falhoz vágod, beszélek. Annyit széttört. Akkor restart. Mi a szerencsecsont? Fogja csak, fogja. Ebbe ezt. Várjál, bassz meg, ez elfordul. Nem adja magát. Ez jó lesz Szánkónak. Parasztelő, gyere! Tekerj egyet volt. Most azzal szólt ketté. De ezt a vashoz kell rakni. Ezt a vashoz kell rakni, srácok. Azt már küldött György. Na, küld már le a picsába. Öld meg! Vágjad falhoz! Falhoz! Ott van az állványnak, bazd meg! Az állványnak! Bazd az izéhez valaminek! Ott van az állvány, bazd meg! Ezt tett hozzá! De véletlenül elmondom! Gyerünk! De vissza! Gyerünk! Ajjaj! Bazd, ne hagytam ba! Gyerünk! Gyerünk! Gyerünk, György! Yeah! Én is vagy. Egy lába kimegy. Én is vagy. Maradt még egy lába, György. Szoni meg ossza meg szépen, hogy robbanások. Ez szétrepül. Mindjárt! Mindjárt! Jó van az! Hallod, bazd neki a izének! Bazd neki annak a lemeznek! Nem jó! Várjál! Ez eszköz! Ádám! Tényleg a látékban fog baszni. Igen, amúgy jó. Azt akkor lesz egy izé, sepphelyes videónk. Lábatok benne álljon. Ja. Nagyon túl van, srác. Van még vagy? Ennyi volt. Ennyi volt, ennyi.
Pontosan szét ne essen. Túl jól basztam oda a potert, mi? Túl jól helyeztem. Barátunknak híztat. Igen. Behelyezem, hogy így kivetem. Oh! És ez nem is csinál. Nem fogom a támláját. Rúgom a támláját. Először a korfát. Na. Gyors volt. Én is vagy. Oké. Ez már autó. Ennyi Most... volt. Autóülés. Pilótaülés. Várj, ráállok. A merevítés még ott van. Elhagyjuk. Váltunk a hülye. Gyerünk. És most basszátok be a tömeg. Hallod, Bence, ott az üvegbe, bímbe. Az üvegbe. De, az üvegbe. Dobjad már. Dobd az üvegbe. Na! Nekem is jó ötleteim vannak. Ádám! Ugorj neki!